Katalpa bignonioides, szivarfa, tehát ugye ez az alapfaj. Alacsony gömbölyület koronájú fa. Hát ilyen 5-7 méter magas, 6-8 méter, attól függ, hogy hol van. Szárazabb területeken kicsit ilyen féloldalasan nő, egy rendkívül törékeny, tehát a széljárás, ugye legyen a szélcsatornában leültessük, mert nagyon törékeny, egyébként is szemetel. A levelei azok szívalakúak, ilyen nagy, szép nagy levelei vannak. A világközi felhasználását tekintve a top termését használjuk fel a száraz kötészetben, ezek ilyen hosszú, keskeny, barna, szivarra emlékeztető képletek, mindenki ismeri, azt gondolom. Kicsikét ilyen élesek is, úgyhogy a gyerekek így még pici gyerekek így még kardozni szoktak vele, ugye rögtön mindenkinek a szivar jutról eszébe. Na most az alapfajt a parkokba, intézményi kertekbe ugye ide-oda szokták ültetni, általában egy kertészetekből ritkán vásárolnak, hanem a katalpa bignonioides nana, tehát a nana úgy írják, nana fajtáját vásárolják meg, ami roppant elterjedt, ez egy gömb alakú, hosszú évtizedek után általában pedig egy kicsit egy ilyen lefolyó gömb alak, egy ilyen mint egy ilyen csepp, ami így föntről megérkezik és így szétfolyik. Tehát hosszú évtizedek után általában ez a gömb alak egy picit szétesik, de ez így van, az átszer platonides globózumnál is. Tehát katalpa bignonioides, a szivarfa, az alapfajnak, hát elsőfolyó a termése miatt említjük itt meg most a világkötészet szempontjából érdekes alapfajt.